Na, szóval... Csokolom! Sziasztok! Engemet valószínűleg hallotthatatok rólam, ismerhettek talán jó egy páran. Én lennék, kérlek szépen, Lara Darkwood, más néven Pest, aki jól ismer, azt tudja, ki vagyok. Én lennék a Thunder Guards klub elnöke, legfőbb klub elnöke. Igen. Azért is, mert volt a klubunkon belül egy kis probléma, amit nem úgy tudtunk feldolgozni, legalábbis én nem, hogy arra a döntésre jutottunk, hogy ezt most nyilvánosan kell tenni, mert nektek jogotok van tudni, feloszlatom a klubot. Igen, nekem is nehéz döntés volt erre a helyzetre jussak, de úgy érzem, hogy nekem ez volt a helyes célom, ez volt mindenem, amire úgy éreztem, hogy ez kell. A médián sem voltunk fent úgy, ahogy észrevehettétek. Hát pont ezért, mert oszlattam a klubot. Nem került nyilvánosra, mert egyrészt nem terveztem elmondani, meg egyrészt elfelejtettem, tehát, hogy Aranyhely Memória közbelépett. Jó napokat kívánok! És egy ilyen 8-7 hónapig kérlek szépen megmondani, nem volt semmi hír a klubról. Igen, én hülye, nektek egy szót se szóltam. My bad. De most készítek fel, jó hírrel érkeztem. Kifejezetten jó hírrel, aki nem hagyná el szívesen a Thunder Guards-ot, és még van benne remény, hogy ad még egy esélyt a klubnál, most már nem klubnak, mert ebből a gyönyörű klubból kérlek szépen újra megalapítom, pontosítok, bocsánat, megalapítjuk egy gyönyörű volt taggal, kérlek szépen, és a Thunder Guards újra nyitották a kapuit. De viszont sajnos, igen, csak nem klub lesz, hanem team. Én úgy döntöttem, úgy hoztam a döntést, így is vagyok egy klubba, ami nekem már ide tervezek, de úgy sikerült, jött össze dolgok. És én egyelőre azt szeretnék kicsit belekóstolgatni. Ezért én úgy érzem, és a másik szervezet, drága Gerda, is úgy mondta, hogy a team jó lenne, ha team lenne, mert kérlek szépen, ha többen jönnek, mert nem szeretnék másodtagok lenni klubba például, hanem csak egy teambe szeretnének. Mondtam, hogy legyen team, és ahogy látjátok, visszatérünk aktívan, igyekszünk aktívan lenni, minél legforróbb tartalmakat, nem úgy érteni, nagyon aktívak lenni, igyekszünk. Nekem is dolgaim vannak magánéletem, de igyekszünk aktívak lenni most már, nem elhanyagolni ezt a kis csapatot. És most új tagokat keresünk, új kis szerencsés tagokat, igaz nem klubként, hanem mint teamként. Úgyhogy várunk mindenkit nagyon sok szeretettel. Új csapat, új közösség, igen, új közösség. Ahogy ugye oszlattuk, léptek ki onnan az MB-kék, emberkék, és hát igen. Úgyhogy ezért nőtt szeretnék új közösséget, új embereket, a régiekből is nyugodtan várok bárkit, nagyon örülnék neki, ha régebbiekből is jönnének vissza nyugodtan. Szeretném le is szögezni, hogy így is már van 2 régebbi tagunk, akik nagyon régebben itt voltak a klubban, aktívak, reméljük. Nekik is lesznek nyilván magánéletei és stb. Dolgok. És fiúkat és lányokat is egyaránt várunk. Ám volt már egy férfi tagunk, aki aktív volt, és az egyik elnök volt. Úgyhogy igen, nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy azóta, amikor fenn se voltunk, nem jelentkeztünk médiatartalmakon semmi, még így is jelentkeztetek hozzánk, nagyon szép egy ilyen egy jó páran, nagyon szépen köszönjük, nekünk ez nagyon nagy megtiszteltetés volt. De most újul erővel nyílt meg a tímünk, szeretettel várjuk a csalás tagjainkat, több infót a setről, a team infóról, többet hamarosan meg fogtok tudni, és figyeljétek a biomokat. De persze mi is fogunk szólni
hogyha kijött valami, vagy frissítés van, vagy bármi. Jelezni fogom mindenkinek. Úgyhogy szép estét mindenkinek, mert ezt este készítettem. És csókolom. És bye!